Ködös, párás időjárás, fagypont közeli hőmérséklet. Éppen ez az időjárás kedvez az influenza vírus terjedésének. Nem is véletlen, hogy ahogy tavaly is, idén is január elején kezdett el tombolni a vírus. Országosan megduplázódott, Tolna megyében pedig 2,5-szeresére nőtt a betegek száma az elmúlt hetekben, mondja a Tolna megyei tisztifőorvos. Tolna megyében az első hétről a második hétig 2,5-szeres, tényleg ugrásszerű növekedés volt tapasztalható, ami azt jelenti, hogy most 117 fő körülbelül a Tolna megyében megbetegedetteknek a száma. Még van abból az 1,3 millió adag vakcinából, ami az influenza ellen véd, és ami a rizikócsoportba tartozók és a 60 év felettiek számára ingyenes. A Tolna megyei tisztifőorvos azt mondja, mivel csak most kezdett el tombolni a járvány, és várhatóan február elején tetőzik, van értelme beadatni a védőoltást. 10-14 nap alatt alakul ki a védettség a vírussal szemben. Véleménye szerint a védőoltásra annál is inkább szükség van, mert a vírus súlyos szövődményekkel járhat. Nagyon súlyos szövődményes esetek is előfordulhatnak, tüdőgyulladással, agyhártyagyulladással egészen halálos esetek is, és ezek a teljesen egészséges, fiatal, felnőttkorú személyeknél, illetve gyerekeknél is jelentkezhetnek. Az oltás a krónikus megbetegedésbe szenvedőknek, 60 év felettieknek, várandósoknak, egészségügyi dolgozóknak, szociális intézmények munkatársainak, valamint az állatgondozóknak kiemelten fontos, hívta fel a figyelmet a megyei tisztifőorvos.